És most pápolkot fogok ki. 2 plusz 1 pakkot. Igen. Kezdjük ezzel a 2-vel. Nézzük meg. Italian. Még Italian. Az egy jó játékos. Én nem úgy feltettem. Jó játékos. Tehát nem jött rossz játékos. Tehát plusz playoff pakkot. Nyitok 2-t. Tehát vagy 81-es, vagy több. Tehát rosszabb 81-esnél nem lett. Szerintem, miért nem köszönöm. Ettől. Hát, a legjobbok. Eddig. Videón kívül ebből nyitottam egy. Várjatok, már megmutatom, hogy melyiket nyitottam. Igen, ezt nyitottam videón kívül. Ugyan Pogba, Maradona. Nekem is tudja. És egy ilyen Pogból, hol van? Ilyen Pogból, hanem ilyenből, Rare Players Pogból nyitottam egy Boatenget. 88 volt. Szóval én elmegyek, vagy nem. Hallod? Megint. Inform. Vidal lefogadjunk. Nem. Sánchez. Ki ez? Sánchez! Azaz. Yes. Plusz egy Martinez, aki nem 50 sebességre mindegy. 9-es. Melyikoros? Milyen stat? Elég keménynek a statjai. Szóval itt van egy Mascherano is. Ennek nagyon jó sebesség, a 27-es sebesség. Szóval szerintem ez a leggyorsabb a játékos a FIFA-ban. Szóval ezt hogy raketok bevédőnek, mert nagyon gyors játékos. Ezt ajánlom. Nagyon gyors játékos, 21-es sebesség. Szóval hát nem tudom, hogy mondjuk valamit tudni. Jó, ilyen Rare Players pakkot nyitok. Erem, hát hogy kell kiejteni. Hát még 2 ilyen Premium Gold pakkot még nyitok. Nincs semmi CM. Még egy utolsó pakk. Semmi nincs benne. CM. Semmi jó. Szóval semmi jó nincs. Itt vannak a jó kártyák, amik most elérhetőek. Én a Paulinho-t kaptam meg. A legjobb. Szóval figyeljétek már. Ez a Di Maria is. Ez a Ronaldo, nem azt megnézni a startjait. Na mindegy. Van rá időt csinálni, ezzel nyertem meg. Most az autót. Szóval szerintem csinálok egyet. Milyen felállásokat adott. A jó csapat. Mindegy, mert így is úgy is újra kezdem, mert olyan legalább egyet már tudok, hogy jó. Ez a 4-3-3-3-as variáció. Iniesta vagy Marcelo. Nem tudom. Fejemben jó lesz az. Szóval a Bale. Bale lesz.
az a kártya még nem rég jön. A Striker Bale, Rafinha lesz. Úgy tetszik beadni egy rendes, na végre van. Persze, hogy nem ad. Legalább egy Ronaldot. Jó, újból kezd. Játékosokat ad már be. Ezzel nyerje meg a draftot. Megint olyan felel. Na. 5-ös variátot. Nem szeretem. Sima. A Vidal és majd lecserélem egyből a terpadra. Pirlo lesz. Legyen Carrasco. Nézzük meg oda LV-be. Egyből felhozom Carrascot. Semmi értelme. Ó, na, Lucashoz köszönöm. Semmi jó. Most mi? Végre van játékos. A videó előtt olyan, na végre van. Vagy legyen ez. Lesz ez. Lesz CM. Rakitic. Az jó. Be is hozzon egyből. Kuke lesz biztos. Nézzük meg egy CB-t. Olyan kitört Bonucci. Inkább Bonucci. Yeah. Na, legalább egy link. Utána átfedelem az. Daraj. Most nem a legjobb a draft. Milyen az? Olasz, nincs itt olasz. Megcserélnem, nincs. Olasz se. Olasz se csatapot. De Grogi. CB, de nekem nem CB kell. Hát Messi is jó, de a csatárunk nincs jó. Szóval nekem egy Bonucci, vagy egy olyan alkapot nem is választok. Akkor legyen az. Meg az ból. Szóval. És mit kezdjük ez a rikotát? Adolfsnak. Jó, Sanchez lesz. Nos, itt most kit választott? Tessék, választom azt. Komoly. Jó, hát egy Iniesta, meg egy Kanté. Iniesta-ra nagy szükségem nincs. Szóval Kanté lesz. Nem adnak be egy rendes játékost ember. Hát, komolyan. Na, az igen egy pudraf. Még egyet. Nem csinálok gyorsan. Itt a felállásokat fog kiadni. Na, azt szeretem mondjuk 4-3-2-es variáció. Én megint nem fogom Nickot választani inkább. Higuain lesz. Csak a rating miatt. CM-be, nézzük meg ott CM-be ki lesz. Gyertek, azt szerintem ő is hozom egyből. Rakitic. Nem, mert az lesz. Most a CDM. Varane. Ide egy Ramoszt adjál be. Az lesz. Ide kitad be. Senkit. Örülök ennek. De oda két színére olyan nehéz itt kapni valamit. Szóval akkor cserélem. Tessék, ott van. Inkább Maradona. Így nem jó.
oda, hogyha berakom, nem. Na nézzük meg ide. RB. Végre valaki. Oda is kéne még valaki. Nem sütök el nekem. Nem, oda valaki. Nem, adjál már be valakit oda már. Oda az a Gyuri helyébe adjál már. Hát komolyan. De is itt már semmi. Aha. Kodin. Ter Stegen. Na. Inkább Ter Stegen. Na, nézzük meg oda, kit ad be. Lószar. Akkor jön egybe is raktam azt a... Oda egy Ronaldo, légy szíves. Ronaldo. Miért nem ad be egy Ronaldot? A Dybala, nem? Vagy nem Dybala. Berakom Dybalát, és akkor úgy. Jó. Megvan. Így gyorsba elrendezem. Gyere, kapsz nem van. Na nézd, itt semmi írtam, semmi jót nem kaptam, mondtam, Louis Patricio lesz. Szerintem egy kicsi vágás, mert túl hosszú ide. Na hát szóval ilyen lett csapat. Ilyen csapat. Nem a legjobb a kezdő. Szerintem elég a csatára azon nem jó. Mindegy. Szóval kezdem is. Nézzük meg a Sporting ellen. Ne kapjam ki az első meccset. Azaz, értem. Két piros lap. Jaj, nem. Liverpool. Az hogy könnyebben megver. Kroos hat-tricket rugott. Az a 5-0. Na, vajon a Barszat hogy verem meg? Ne. Barszával nem tudom, hogy mi lesz. De Rafinha. Az előbb még egy másik csapat. Ezt nem értem. 3-2-re kikaptam. Na mindegy. Premium Gold Pack Rare Players Pack és még egy Rare Players Pack. Igen. Ezt már nem fogom megcsinálni. Csak a csapatkapitány ki valószínűleg szerintem megértek. Messzi lesz. De hát akkor így is lépek. Így is ezt a pár pakkot. Gyorsan. Mert nincs idő. Nincs idő. Jó hely. Rárá. Az is jó. Na. Már biztos, hogy rár. Jó. Varán. Na. Benne volt a csapatunkban, mit akarsz? Ez jó. És jön az utolsó. Rájöttem, hogy jó, ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, dobjatok rá egy lájkot, ha nem akartok lemaradni a többi videómról, akkor iratkozzatok fel. Én Dávid voltam. Sziasztok!